Lajos, te hogy emlékszel az első megmérettetésre a kamerák előtt? Hát a legelső, ezután, miután egy dalt eljátszottam, a Róka és a Holló című művemet, ahol a végén a leeső sajt agyonveri a rókát, egy kicsit átírtam a történetet, és megkérdezi a Holló, hogy érdekel a politika. Ilyen áttételes volt a dolog, és volt a területi döntő, ahol odajött hozzám egy rekethangú srác, mielőtt felmentem volna a színpadra. Lajos, izgulsz? Mondom, te remeg a lábam. És mitől félsz? Mondom, elfelejtem a szöveget, rossz akkordot fogok, belesülök. Azt mondja, de hát akkor is te leszel a Boros Lajos. És ez nekem, és ez a Charlie volt. Charlie volt? Ja. Ez a Charlie volt, és akkor én ezt belevésődött az agyamba, felmentem a színpadra, és rájöttem, nem szúrhatom el. Hát nem tudom elszúrni, mert az is a produkció. Charlie meggyógyított, egy. Kettő, én azt mondtam, hogy ha eljutok a középdöntőig, akkor is lát kétszer 8 millió ember. Kész. Én nem akartam karriert, hanem ez olyan, jó, 25 éves vagyok, itten lezártam, elérte, híres leszek. Aztán eljutottam a döntőig, és jöttünk ki a Gazmával művelődési házból, és nyitva voltak az ablakok, forró nyári este volt, még ment más tévéműsor, és az emberek hajoltak ki az ablakon, és ismertek fel minket egyenként. Igen. Én meg üvöltöztem, hogy itt megy a forgács, a jódlis, tessék kihajolni az ablakon. És akkor kérdezte tőlem a feleségem, akit egy évvel előtte vettem el, jó érzékkel. Csoda. Igen? Hogy mi lesz ebből. Mondom, mi lenne, elfelejtenek egy hónap alatt, addig meg, ha meghívnak, játszom. Na, hát 14 évig nem álltam meg. A második szám az indulóm, a Gerinctelenek indulója. Az a kérésem volna, hogy a létszámkülönbséget kiegyenlítsük az előző zenekarokkal, hogy a közönség és a zsűri esetleg énekeljen velem, ha erre egy mód van. Nagyon egyszerű kis dalocska, komolyan kétsoros versszakok vannak benne, és az első versszaknak a tartalma, vagyis a szövege szó szerint annyi, hogy hogyha fú a szembeszél, okos ember nem beszél. És van egy gyönyörű lírai bevezető rész, így hangzik. Igen, valahogy így. Ezt is nagyon könnyű énekelni, és aztán a dallam. Hogyha fú a szembeszél, okos ember nem beszél. Lírai középrész. Tadaridadam-dam, daram-díram, tadaridadam-dam, daram-dam. A második versszak szövege az majdnem ugyanilyen egyszerű. Ha jobban fú a szembeszél, a száj hallgat, a szem beszél. Na, és azt hiszem, hogy legjobb volna, ha előről énekelnénk, hogy az összhatás jobb legyen. És akkor most a lírai bevezető résszel kezdjük. Rappaj, bappa-ba-bapam. Eddig tökéletes volt. Hogyha fú a szembeszél, okos ember nem beszél. Tadaridadam-dam, daram-díram, dadaridadam-dam, daram-dam. Ha jobban fú a szembeszél, a száj hallgat, a szembeszél. Tadaridadam-dam, daram-díram, dadaridadaram, daram-dam. Na most már kezd összekovácsolódni a dolog. Most erről egységesen, átütő erővel, hát ez a Gerinctelenek indulója, ez egy kemény induló. A lírai rész az több szólamba is lehet esetleg. Rappaj, bappa-ba-bappam. Hogyha fú a szembeszél, okos ember nem beszél. Dadarigadam-dam, daram-díram, dadaridararam, daram-dam. Ha jobban fú a szembeszél, a száj hallgat, a szembeszél. Dadarigadam-dam, daram-díram, dadaridararam, daram-dam. Ha még jobban fú a szembeszél, a száj hallgat, a szembe por megy.
a közönség, a nézői fogadtatás, vagy az elfogadás egyértelmű volt, hogy már akkor is megosztottad az embereket? Akkor egyértelmű volt. Tehát én negatívumot mondjuk rá 15 évvel hallottam. De most volt egy összeesküvés elméletem, mert volt egy zenekar, aki az Orfeo együttes, akiből aztán a Kolinda lett, akik zseniálisak voltak. Több szólamú vokál, József Attilát énekeltek, és a Lantos Iván, a bőgösük hangolta be nekem a gitáromat. Hát ő volt az igazi zenész. És én eszembe nem jutott, hogy én megnyerhetem. De ellenük volt valami eljárás. A Malgot csoport, meg hogy valamilyen szélsőbalosok, valamit tudom én, és nekem az a gyanúm, hogy én ilyen politikai bunda útját, most mondom először, nyerhettem meg. Most ki azért? Nem, egyre inkább utána kéne nézni.